Itt van a nyakunkon a Valentin nap, és ilyenkor, amikor egy boldog párt látsz, akkor biztosan azért fölmerül benned a kérdés, hogy neked miért nincs, te veled miért nem sétál valaki kéz a kézbe, miért nem mentek szuper programokra Valentin nap alkalmából, és sokan ugyanúgy élik meg, mint a karácsonyi előérzéseket, hogy egyedül vannak, és nem akarnak már ebből egy szót se akarnak hallani. Úgyhogy mi arra hívunk téged, hogy gyere, élvezd a szingliséget, de csak addig, és tudatosan, ameddig arra van szükséged, hogy mindent feldolgozz és rendbe tégy magadba. Mert ha ez megtörtént, akkor egyszerűen olyan vonzó és ellenállhatatlan leszel, hogy utánad fog menni mindenki. Gyere, kövess be bennünket, nézz utána a programjainknak, jelentkezz minél gyorsabban. Hajrá, itt a Valentin nap!